zsanérokat rajzolunk az ablakra, amennyiben valaki szeretne. Valami ilyesmit fogunk, nyilván nem erre, hanem elfordítva, tehát nem arra fog állni, hanem ezen a metszeten lesz, de ahhoz, hogy mennyit jön ki az ablak, nekünk ez tök elég. Az első szembetűnő különbség, hogy nekünk ez így nem mozog. Szóval, hogy nekünk itt jó nagy a rés, 5 centi, itt meg hát látszólag sokkal kisebb, kb. 3, 2,5. Nyilván át lehetne állítani az összes ablakot, de hát egyébként sem olyan az ablak, most mindegy, úgyse fogom megcsinálni. Itt van a toknál, nem, tok szélesség, ott van. Nálunk 10 centi, hogyha ezt levennénk, ezen nincs rajta, ez a másik oldalról látjuk, tehát kívülről levennénk, akkor egyen jobban néz neki. És nem az a metszet kell nekem, hanem ez. És akkor ugye, hát lehet, hogy ezt meg kéne csinálni. Na jó, most az egyelőre egyébként a külsejét úgyse befolyásolja, úgyhogy egyelőre én nyomtam egy visszát. Mert egyébként is, ha ezt az ember meg akarná csinálni, akkor ezt érdemes egy 3D modellbe elmenni, azt mondani, hogy az összes ablakot szeretném kijelölni, az összes ablak bejáratása, ugye most mindenki, aki a kijelölőn belül van, megkeressük a tok szélességet, most beírjuk azt, amit szeretnénk, nyilván lehetne kisebbet, többet, nem érdekel, tök jó, és akkor most ugye én szerzek például egy új metszetet, ő az, Ctrl-C, de nem kell lesz, cserébe, te kell lesz. Szuper. No, de ez úgyse az az ablak, de nekem teljesen mert minden ablakom ugyanúgy néz ki. Hát egyet meg kell rajzolnom, és utána azt el fogom vinni. Most csak azért, hogy így ránézzek, hogy kb. Ugyanaz-e az egyik zsanér, meg a másik zsanér. Ráhúzok egy ilyen téglalapot. Letükrözöm kb. A közepén. Nem nyert. Hát nem. Jó. Legyen. Itt valamilyen méretet kell találni, ami ő a legnagyobb. Akkor hát akkor valamelyik. Tök jó. Ezt választom. No, és akkor megrajzolom ezt a csodás formát. Egy téglalapból, meg egy másik téglalapból, vagy ezt kidobom, és akkor tök egyenletes lesz a Ctrl-Shift-D, 2 darabon van, Ctrl-K, ebből a pontból fogom összenyomni, ennyit nyomom össze. Ja, de hát ez se jó, basszus, mert ez arányos. Ez itt 1,39, ez meg jelentősen több. Jó, akkor kénytelen leszek nehéz munkával a helyére rakni. Azt szeretném. Mondjuk 1,5. Másfél mínusz, remek. Ezek nem kellenek, kontrollt nyomok, le tudom vágni őket. Le is kerekíthetném, ha nagyon szeretném, minden bizonnyal ezek nem ilyen formájúak voltak. 5. Hoppá. Felcenti. Hát oda nagyobb kellene, mégpedig még félnek a fele. Ja, hát más, basszus, 1,5 centi volt valami. Tök jó. Oda nem bírta értelmezni a bulit. De majd külön rárakjuk. Szuper. Ez lesz a kitöltés, a födém, amit majd elviszünk, de itt nem tudunk födémet csinálni. Ide fogunk lejönni, itt lesz nekünk egy hengerünk rajta. Mit tudom én, 8 milli átmérő, és akkor 1,6-os. Tök jó, teljesen minden. Legalább nem kellett a számon gondolkodni. Ezt fogom megrajzolni rögtön 3D-be, mégpedig úgy, hogy ezt is elviszem magammal, ezt az egész metszetet, ahogy van. Ctrl-C. És valahol lerakom.
No. A födémem, amit ide rá fogok rajzolni, az 0,2 mm vastag lesz, és akkor ebből majd rögtön ott csinálok egy hengert, aki ott fog mellette állni, ugyanez lesz a relációja. Igazából én ezt viszem el magammal, de ebből nekem nem kellenek a kitöltések, mert az csak kitakarja a mindent. Úgyhogy kijelölöm, csoportot szüneteltetem, kitöltés, Ctrl-A, azokat kidobom a kukába, és téged foglak elvinni nem erre a metszetre, hanem erre a metszetre. Ahol még nincsen semmi, úgyhogy megcsinálom, hogy legyen valami. Szerzek egy födémet, aki fémszínű, vagy mondjuk részszínű, vagy eleve olyan színű, hogy ablak akármi, és akkor nem akad össze már ki mással. Csinálok belőle egy 2-3 mm vastag darabot. No, itt jön a következő, de az szögbe el lesz törve, úgyhogy az ablakkeretet nem hoztam magammal. Hát ez lehet, hogy lehetne. Így is középen, meg így is középen. Meg igazából ide egy sokkal nagyobb rádiusz kellene. Vagy ide egy sokkal kisebb, hogy ez ne ilyen bénán nézzen ki. Jó, nyilván egy csomó rádiusz, az azért poligont fog okozni. Szóval ezt azért kell nekünk, hogy tudjuk, hogy mennyivel vagyunk arrébb, tehát hogy hol kell ezeket a dolgainkat lerakni. A 3D felületen. Jó, ezt szerintem itt újra kezdjük. Ezt kidobtam. Szuper! Tehát van az a födémünk, aki sárga részből van. Itt van, nem ekkora, hanem idáig ér. És ki van töltve utána, hogy itt hagysz egy pontot. Jó. És akkor ebből kinő ő, oda kell nekünk egy henger mellé, azt mondtuk, hogy 1,6 lesz az átmérője, úgyhogy geometriai alapelemek, Archicad alapkönyv, tehát speciális szerkezetek, geometriai alapelemek, ott szerzünk egy hengert, akinek a sugara 0,8 lesz, a méretét azt tudjuk, hogy kb. 4 cm hosszú, és mivel ugye ez a felülnézetünk, az nekünk jó, ha így áll. Így, 0 fokon van, megy gyárilag 90-en, de valószínűleg már használtuk, és úgy maradt. Szóval őt meg ugye ennek valahogy be fogjuk rakni a toknak a közepére, valahol ott van a zsanér, és azért csináltuk ilyen rövidre, mert fogunk belőle egy másikat elrakni 0,1-jel arrébb, és akkor olyan, mintha ott el tudna forogni. Hát, hogy ez egy kicsit húsi. Így. Összép húztuk őket. Opcionálisan megint ugye nyilván sokkal több poligon lesz belőle, de bármikor átalakíthatjuk alakzattá, aminek az a nagy előnye van, hogy ezre az érre csak arra rá tudunk rakni egy mondjuk egy 0,2-es letörést, és akkor tényleg úgy néz ki, hogy lehet, hogy oda még 0,3 is elfér. Meg ugyanezt megcsináljuk a hátán, vagy letükrözzük. És ide megrakok egy, ha ezt megérti, nem mindig érti, megértette.
egy letörést, amik sokkal kevesebb poligomból van, és akkor ugye nyilván ezeket akár össze is tolhatnám egyrészt, másrészt azt is csinálhatnám, hogy te belőled, veszélyes, kell a mágnes, ebből a felületből szeretnénk extrudálni egyet idáig. És akkor ott lett egy ilyen betét, és ezt úgy tudjuk átszínezni különböző színűre. Hát leginkább elvágjuk, például az is egy tök egyszerű módszer, de a kreatív látványtervezésben van egy felületfestés, és akkor itt megkeressük a rostamentes acélt szeretnénk. Nem működsz együtt. Akkor ott van. Gyere arra. Akkor erre. Igen, ő nem túl gyors, ellenben rohadt lassú. Figyú. Akkor pukkanj meg. Nem akarom újra kezdeni a videót. Na. Jó, király. Szóval őt oda elhúztuk, és ide be tudok rakni egy másmilyen színt a poligon az özék közé. Jó, el is tűnt az a mocsok, de az a baj, hogy átmegyünk a 3D-be itt lesz. Kinyomom. És akkor ott van benne egy betét, ami valamilyen másmilyen színű. Na, akkor én viszont ezt ide visszarakom, vagy ennek a helyére. Jó, már rögtön rendbe rakjuk. Hát kidobom. No, és akkor ez változatlanul nincsen a helyén, mert az előbb nagyon trágyul csak behoztam, most meg trágyul fogom, meg nem nagyon sok fogópontja van. 1,2, 0,6. Jó. No, és akkor már csak egy ferdepánt kell, amin ugye ő az egyik zsanér fel van oda ragasztva, úgyhogy megnézzük azt a metszetet, amit csináltunk ide, ablak 5. Az egyikünk ott van, a másikunk itt van. És az, hogy ő milyen távolságra van, az meg ebből fog kiderülni. Amit az előbb már kimásoltunk, csak nem vittünk el. Ctrl-C. Ide beillesztem. Elforgatom 90 fokot. Ez egy függőleges metszete az ablaknak, de ugyanúgy fog működni. Ezt a pontját fogom ennek az aljához illeszteni. Nagyon jó. Kell rakni. Elfejtettem. Szóval a zsanérom ennek van a tetején. És akkor ebből még ugye kinő egy ilyen valami, ami itt így megtámasztja. Mit tudom én, miért szeretnénk. Teljesen bármilyen formát tudunk rajzolni. Azt fogjuk csinálni, hogy egy födémet el fogunk rögtön menteni alakzatnak. És akkor ez most így innen tegyük el. Bár lehetne itt középen is. No. Ezt itt le akarom baltázni. Jó. Ennek hosszabbnak kell lenni. És akkor egy ilyet szeretnék. Vagy egy olyat, amit ferdélyen, teljesen mindegy. Őket fogom kimásolni innen. És itt az alaprajzon ez a műtyürke, ez milyen széles, ez 1,5. Ez mekkora? Az jobban tetszik. 2 centi hosszú födémet fogok húzni. 2 centis lesz. Ez lesz a formája. Egybe belerakom.
kijelölöm, azt mondom, hogy szeretném hozzáadni ezt, kijelölöm, szeretném hozzáadni ezt, én el szoktam belőle tüntetni ezeket a pluszpontokat, de tényleg nincs jelentősége, ha meg alakzatot akarunk belőle csinálni, még néha jól is jön. Úgyhogy én alakzatot is csinálok belőle, 2 centi magas, szuper, kell nekem egy olyan metszet, ami így áll, de ezt a 3D-be is valószínűleg el lehet forgatni, mert van egy olyan felülete, ahonnan, na, mozdulj. Most eltévedtem egy pillanatra. Ezen az élén kell forgatnunk. És ez lesz fölfele. Ctrl-E, ez például egy jó irány. Itt a vízszintes, így van fönt a teteje. Zoom to all, tényleg ott vagyunk. Elméletileg jó. Gyakorlatilag is egészen jól fog kinézni. Kitöltéseket kivesszük. Hol van a valamink? Biztos, hogy valahol máshol. Ott van. És ezt a helyére rakjuk. Pok. Tök jó. No. Lehetnének bele lukakat csinálni, ha nagyon szeretnénk, vagy rárakni ilyen csavarnak látszó bármit, de szerintem már ez is sokkal több, mint ami szükséges. Ez lesz egy zsanér. Ugye nyilván ezt majd át kell alakítanom alakzattá. De először kell nekem az egyik ablak, amelyik, mint már az a metszet, amit itt kitöröltem, ez. Ez az új, igen. És akkor ezt beillesztem oda, ahova ő jön. Beillesztettem volna az előző képre is. Jó, a többit könnyű lesz. Szóval ő az egyikünk, átalakítom alakzattá, mert ez a másolatot meghagytam az előzőt, és akkor Ctrl-M-mel le fogom tükrözni, illetve Ctrl-M-mel le fogom tükrözni. És akkor ők négyen, ez egy set lesz, ezt arrébb rakom, bár ezeket azért törlöm ki, mert a következő ablak másmilyen méretű lesz, és akkor ők csoportban vannak, de ugye úgy, hogy így vannak csoportban, tehát tudom őket majd mozgatni. Egy ilyen metszeten elforgatom őket. Így, köszi. Ja igen, mert nem vagyunk csoportban. Na. Akkor most egyelőre átcsoportosítom őket, majd utána kivesszük a csoportot, de együtt szeretném őket forgatni, hát remek, és akkor elviszem oda, ahova ők valók. Ide. Remek, egészen jól passzol, a magassága a kérdés, 0,6-os metszet lesz az nálam. Hát a magasság az nem tűnik olyan nagyon jónak, kb. Jól kéne, hogy legyen. Ez a 125, 2,5 méteren 56 centim van. Ctrl-9 még mindig csoportban van. 56, mondjuk 150 centi. Ha nem sikerült, akkor előrébb hoztuk volna, hogy ne legyen benne a falba, és akkor nyilván sokkal gyorsabban sikerül. Ezt a pontját innen 1,5 centivel visszarakjuk. Halleluja, mindenki jól áll. Úgy is jó. Nincs más dolgunk, mint rárakjuk azokra az ablakokra, akik ugyanúgy néznek ki, illetve egyet elviszek még ide pluszba. Azért csinálok ilyen hülyeséget, hogy őt Ctrl-M-mel
másik kontroll nélkül letükrözzem, esetleg megbeszéljem az Arikeddel, hogy őt hozza a tetejére, hogy megtaláljam, ha elveszteném. És akkor őt meg ide beillesztem, kéne, hogy legyen nekem egy fogópont, néha szokott lenni, jó. Hát ezt én simán vállalom. Annyit csinálok, hogy elfelezem ezt a távolságot. Köszi. És megnézem egy metszeten, hogy jól, hogy az-e ami magasságban. Mert ugye az könnyen lehet, hogy nem. Egyrészt őket 1,5 mínuszra rakom, és akkor most jön az, amiért az előbb összecsoportosítottam, de azt tudtuk, hogy azt szét kell csoportosítani, az fontos, hogy nincs szüneteltetve, nehogy individuumokra egyen, darabokra essen, tehát szétcsoportosítottam egyszer egy Ctrl-Shift-G-vel, és ezáltal ez a két csoportom megmaradt, őket könnyedén föl tudom vinni és beállítani, hogy 1,5 centire legyen tőlük. Remek, ugye itt ezt megint mindenkit meg kell fognom, arra kell figyelni, hogy akár újra csoportosítsam, mert nem tudok csak klikkeléssel, mert úgy csak egyet fogok meg. Ha nem vagyok benne biztos, hogy mit csinálok, nyomok egy F5-öt, meg tudom nézni a dolgokat, és akkor utána tudom arrébb vinni valamilyen pontjáról a többi ugyanolyan ablakra. És megint egyel többet viszek el, azért, hogy őt utólag kijelölve, Ctrl-M-mel ebből a sarokból letükrözzem, hisz a magassága vagy a mélysége az valószínűleg jó, a szélessége meg a magassága lehet, hogy nem jó. Ja nem, ez még ugyanolyan ez az ablak, nagyon jó. Akkor már viszek is belőle egy másolatot. Megint inkább 2-t viszek, azért mert egy lesz ő, egy meg aki majd megy föl, de mondjuk ide is elvihetek egyet. Honnan fogtuk meg? Az ablakból. Hát kb. Valami. Na jó, akkor ezt gyorsan beállítom, ha már itt járunk. Nem nyert. Szuper. És akkor ugyanazt csinálom, mint az előbb, hogy azt fogom neki mondani, hogy egyszer Ctrl-Shift-G. Ezt a kettőt megfogom megint egy kijelöléssel, és ezt a kettőt kihúzom oda, ahova én szeretném, hogy menjem. Szuper. És a 10-es metszeten tudom megnézni a magasságát. Az egy kép. Ott vannak. Hát most megint jó lenne, ha csoportban lenne az összes, de akkor megint össze kell szedni. Úgyhogy egyenlőre ezt a kettőt beállítom oda, ahol vannak, 1,5 centire. És ugye valahol ott vannak fönt azok a űrlények, azokat kell elkapnom, nagyon kemény. Ezt úgy tudom megtenni, hogy keresek egy olyan pontját, az például pont, és akkor megnyomom a tabot, van egy olyan, aki 2.35-ön van, meg olyan, aki 3.05-ön van, az kell nekem, aki 3.05-ön van. Ide átmegyek, itt is van egy olyan pont, ő lesz az. Lenyomtam véletlenül, nem, jó. Nyomom a shiftet, 3.03, melyik kell nekem? Ez a 3.03-as. Szuper, Ctrl-9, -30, előbújtak. Nagyon jó. Akkor berakjuk 1,5 centire. Szóval, és akkor így végig az összes ablakba bele lehet rakni ezeket a kis nyűnyürkéket. Ezt még a helyére rakom. És
1,5 centivel tovább. Az elméletileg jó. Ezeket kell ugye behozni, meg hát valahol itt van lenne az alsó, úgyhogy azokat följebb kell emelni. Hogy megbeszéljük vele megint, hogy egyrészt a csoportot Ctrl-Shift-G-vel szétbontjuk, ezt a kettőt kijelöljük, elhozzuk oda, ahova szeretnénk, és akkor tabbal az egyik, ez 296-on van, azt választjuk, nem, nekünk pont az alsó kell. Igen. 211, Shift, Tab, megvan. Ctrl 9. Elfejtettem már megint, ezek az alsók, 30-al megemeljük. Az egész jó, de valami nem lett jó a másik oldalon. Úgyhogy egyesével fogjuk megoldani. Ez aki a 86-on van. Igen. Ezt szeretném fölemelni. Király. Innen is nem őt, hanem őt. Aki 86-on van, azt emelem föl. És akkor őket másfélben magasabbra berakjuk. Jó, nyilván még abba a két ablakba is be kell szórni, meg ilyeneket el lehet rakosgatni, ha egyáltalán valakit ez érdekel. Jó szórakozást!